Gnák Tamara és Németh Luca a vendégünk, valamint Gergő kisfiam, aki hát elképesztő, hogy mennyire szereti a reflektorfényt. Valakire ütötte ez a gyerek. A baba-mama jogáról beszélgetünk az elkövetkező percekben, sőt, meg is mutatjuk gyakorlatban, hogy mitől is lehet az hasznos számunkra, mamák számára, és mit élvez benne leginkább a kisfiunk, kislányunk. Tamara, mi a baba-mama jóga lényege? A baba-mama jóga az ugye annyiban különbözik a felnőtt jogától, hogy itt abszolút a babára és az anyukákra koncentrálunk. Az anyukáknak ugye a szülés után azért jelentősen megváltozik a testük. Minden jóga gyakorlat arra szolgál, hogy hatékonyan regenerálja a szülés utáni állapotokat. Tornáztatjuk a medence alapizmokat, ezzel regeneráljuk a gátat, de közben átmozgatjuk az egész testet, figyelünk a problémás területekre, és nagyon sok hát- és hasizom gyakorlatot végzünk. Persze meg szoktunk fésülködni nagyon szépen, ugye a ma jóga előtt, ez egy fontos dolog. Hát mutatnék is valamit, még mielőtt utcának odaadom, ezt a palacsintázást például én úgy vettem észre, hogy imádja minden baba. Minden egyes baba, mindjárt át is adom, amikor így görgetjük, mint a palacsintát, és a fejjel lefelé való mozgás valamiért nagyon hasznos számukra. Ó, hát ez a kis zokni, nem is kell egy ilyen csodaklassz lábra, és így. Ó, és akkor letesszük, segítünk, és át is adnám a szakoktatónknak. Luca, mindkettőtökhöz szól a kérdés. Miként közelebb hozni az édesanyját a gyermekéhez mindez? Ugye először megyünk közösségbe, nekünk mamáknak eleve a hangulatunk hát kissé felfokozódik. Olyan furcsa volt, először voltam felnőttek között. Jó néhány hónap után akkor. Hát igen, ez az egyik nagyon nagy lényege a baba-mama jogának, ez is egy nagyon fontos közben nyugodtan mutassátok, Lucáma. Akkor én átszavatom, hogyha tudjam palacsintázni. Tehát ugye általában olyan, a gyermek 2 hónapos korában kezdik el az anyukák is érezni, hogy most már annyira jó lenne közösségbe kerülni, hogy olyan 2 hónapos korukban jönnek el először erre a baba-mama jogára, és itt az anyukák rögtön megnyugodnak, hiszen olyan közösségbe kerülnek, ahol a többi szülő is hasonló cipőben jár, megnyugodnak, hogy akkor ők is jól csinálják, nem baj, ha a baba nyűgös. A baba-mama jogán minden a babáról szól, és hogy ezt a nyugodt környezetet, amiben a kapcsolatuk fejlődhet, a baba-anya és a gyermek kapcsolata, ezt biztosítjuk ott számukra. Például Luca, ennél a kis hajladozásnál ritmusos, a ritmusérzéket fejlesztő kis mondókákat hallhatunk, mint például ez esetben. Fújj a szél a fákat, letöri az ágat, recs! És ilyenkor általában kacagni szokott, hát persze az élőadás izgalma nyilván átragadt. Lámpalász, kisfiam? Valami ilyesmi, igaz? Nos, igen. És rengeteg olyasmi történik, mint például, amikor egy picit nyűgösebbek lesznek a babák, akik mikor az édesanyák saját izmaikat tornáztatják, nyilván előttünk fekszenek. Nos, ilyenkor mi történik? Mert hogy kapcsol a spontán jogaoktató, és rögtön változtat az óramenetén. Érdekes, miért lesznek egyszerre nyűgösek a babák? Ragad a sírás. Nekem van egy elméletem erről, hogy ez valami ősi ösztön, tudod, ha az egyik elkezd sírni, akkor a vészjelzést továbbadják, de nem tudom, ez szerintem valami fajta ösztönből maradt még meg. Kérlek szépen, mutasd meg még azokat is, amikor a kis lovaglós gyakorlatok. Na gyere, megmutatunk egy fejjel lefelé. Marian is. A kamera. Hát ezt nagyon szokták szeretni. Gitte, ráró, hoha, ho. Ami a klassz, hogy ugye új mondókákat is találhatunk ilyenkor magunk számára, az unosuntig kántáltott mondókák kiegészülnek egy picit a repertoárban. Abszolút Csúszda. Viszont azért azt hozzátenném, hogy ezeknek a jogaóráknak is ugye megvan az állandósult menete, ami a babáknak ugye egy idő után biztonságérzetet ad. Egy az, hogy meg is szeretik ezeket a mondókákat, tehát a nagy kacagással szokták fogadni, miután egy pár alkalom után felismerik, hogy most mi fog következni, de mivel megkapják ezt a biztonságérzetet, ugye akkor ők is megnyugodnak, és hogyha megnyugszik a baba, akkor megnyugszik az anyuka is, és ez aztán egy olyan nyugodt környezetet teremt, ahol az ő kettőjük kapcsolata nagyon jól tud fejlődni, és az anyuka is attól függetlenül, hogy közösségben van a gyerekével, sokkal jobban tud befelé figyelni. Csak az édesanyákról ejtettünk szó, de apukák is vihetik baba-mama jogára a gyermekeket? Volt már rá példa, igen, azt mondom, hogy vihetik, és sikerült beilleszkedniük az adott órában.
Viszont én inkább az állandóságra helyezném a hangsúlyt. Tehát ugyanúgy, ahogy a gyermeknek a napirendjében is ugye megvannak az állandó pontok, ami neki biztonságérzetet ad, és ezáltal lesz ő sokkal kiegyensúlyozottabb. Ezáltal ugye inkább azt mondom, hogy az órákon való résztvétel a fontos, nem az, hogy kivel jár el. Meg hogy ugyanazzal jöjjön. Hát, de egyébként annak a kevésbé kérdésnek egyetlen egy kritikus pontja van, a szoptatás. Mert ugye az édesanyák nagyon sokszor szoptatnak az órán, nálunk még ez nem okozott, általában nem szokott gondot okozni. Igen, emlékszem. Valóban lehet, hogy feszengenének az édesanyák, egy apuka jöttekor, Vagy az apuka. vagy épp fordítva, vagy az apuka. Igen, nagyon érdekes volt az első óra, amikor mondta nekem az oktató, hogy itt mindent szabad, tehát szoptatni, etetni, sírni, mondom, mostanában már nem szoktam sírni. Nem te, a gyerek. Igen, Tehát igen, elég zavarban van az ember, amikor a babáknak először... mindenhez joguk van azon az adott órán, tehát... És mindig vidámabban távoznak, azt vettem észre. Tehát mindenképpen ugye az izomtónust fejleszti, a tartásukat, és még miket tudunk felsorolni, Tamara? Ugye nagyon sok benne a mondókázás, és nagyon sok a testi kontakt az anyukával, az érintés, és ez nagyon jó fejlesztő hatással van a gyerekekre. Annyira, hogy mindjárt elalszik a kisfiam, úgyhogy szerintem itt az ideje elbúcsúzni. Korai volt még ez az ébredés, azt hiszem. Köszönjük szépen, hogy bejöttetek hozzánk.